Most Sopronban jártunk, kitartással teli nyár után, ezek között a csodálatos szűk utcák között járkálva, szinte a történelem a lábunk előtt hever. Fantasztikus hangulata van ezeknek a kis utcáknak, ahogy végigmész rajtuk, a természet szinte belefonódik. Egy évben többször járunk ide, de mindig van, amit felfedezhetünk. Zsizsandom. Nagyon menő. Szeretem, hogy a művészettörténet megjelenik, és egy kicsit keveredik a modern művészettel.